1458-ban ezen a helyen raboskodott Hunyadi Mátyás, a későbbi magyar király. Basta! Pont itt? Nem. Tehát ugye méterre rodik, és csak nos, mielőtt útra kellettem volna, hogy elhozzam ezt a levelet, tudtam ottos, hogyha velem röpítik, talán életbe vágó üzenet. Állatosság! Veszek a szegény madárnak, mert csak kopogjon a szeme! Ki az? Reménykedve várja, Duna jegénem a Buda egész népe, ki lesz majd király. Mutasd a tenyered, bárki tör ellened, koronát megnyered. Azután pedig én leszek a király, te pedig királyné leszek. Ugyan, édesapjukom, én ezt nem nem teszem! Már pedig megparancsolom! Nem! Mátyás, jó király, Mátyás, becsületes király! Én ugyan meg nem érgezem! Ja! Ja! Akkor majd nem érgezem én! Itt a kávét reggel este, átforrós itt lelked teste. Fáj, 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 mert az alján ott a méreg. Adjon Isten neked, Mátos! Nem! Adjon Isten neked, Álmos! Nem! Adjon Isten neked, János! Adj Isten neked is! Hogy okozabb vagy, mint bárki, tudós vagy, vezér bárki, ha ilyesmiért elnéz a gond. Hidd el, hogy koronna bős vagy, bős meg bólog. Ha király leszel, valahányszor rápillantasz erre gyűrűre, mindig jusson eszedbe mindaz, amiről ma itt mesél.